Ne trükköket csinálj, hanem menj. Jaj, kicsi fiam. Jó, várok. Wow, nem felálltál. Menj. Mi csúszós, igen, itt ezek a... Jaj! Föl kell vennem a védőkötet. Vedd is. Meg a helmetet felveszed, jó? Mely? Helmet, hiába helmet. Így le van rúgva, izé. Akkor le kell vennem ezt a sapkát. Nem, rá a sapkára.